napot, kedves irányítók! Azért jöttem, hogy megmutassak néhány kísérletet. Kaparba, az előbb meg így be volt. Azért ott vagyok. Szóval néhány olyan kísérlet, ami nem biztos, hogy előfordul fizika órán. Kezdjük az elsővel. A szomszéd gyereknek a bicikliéről való. Éjszaka sikerült ellopnom. Ez egy nagyon furcsa kerék. Gyerek mindig kitalál valami marhaságot. Na tessék figyelni. Figyelj ide, vagy ha nem érdekel, akkor menjék ki. Akkor még maradjál csendben. Itt van ez a kerék, madzaggal fölkötve. Ez világos. Akárhogy is fogom, mindig lebillen. Gyere, légy szíves. Gyere már, gyere már, gyere már, gyere. Légy szíves, tekerd meg, jó erősen. Jó? Még erősebben egy kicsit. Nem kell megfogni, jó, köszönöm, elmehetsz. Figyelj ide. Nem dől le. Ezért tudunk biciklizni. Antigravitáció, ha úgy tetszik. Nem kell fogni a másik végét. Ezért tudsz biciklizni, ha forog a bicikli kereke, és azért nem tudsz megállni a két keréken, ha nem forog. Világos? Ezért van az, hogy a Földnek a tengelye is mindig az északi sarkcsillag felé mutat, mert forog a Föld. Következő, hogy fokozzuk a feszültséget. Ezzel a kis szerkezettel fogok csinálni feszültséget. Ez olyan, hogy mint ahogy a fésűt megdörzsölöli, vonalzunk, és akkor elektromos töltésű lesz, és akkor húzni fogja a hajadat, csak itt nagyobb sziklákat fogunk. Nem teszik közé a kezét? Miért? Nem teszik közé. Minek tegyem oda? Hát, hogy rá. Hát gyere, azt fogom meg. Elég nagy sziklákat lehet vele csinálni. Az nem pedig van, nem Ha valaki úgy gondolja, kipróbálhatja. Látod, még a papíron is átüt. Ez az elektromosságtan része volt. Tehát surlódás, amikor kiszállsz az autóból és fölállsz a székről, akkor is mindig megy csak egy kis székre. Ez azért van, mert dörzsölött a műanyag nadrágolat a székhez, és elektromos megosztás jön létre, tehát gyakorlatilag szétvannak a töltések. Na, a következő. Tehát akkor még egyszer, aki el tudja mondani, milyen gyártalakulás van, mondom, milyen energia, legalább háromféle energia átalakulás történik. Milyen energiával? Akkor most figyeljetek, ide egy kicsit nagyobb feszültség, pontosabban nagyobb árammal működő szerkezet. Ez egy sziklainduktor, eznek két részről. Szintén ajánlok egy 5-ös tanszakot, aki megmondja, hogy miért felfele megy a szó. Mert a meleg levegő tolja fel a szó. Látni? De ha eloltod a villanyt, akkor jobban látni, nézzek erre. Becsukjon! Nem azt mondtam. Most abba hagyta. Jól látom. Jöhetsz elég is, hogy innen szemből lássam, hogy elfordítsam? Hát nem szívesen nyúlnék hozzá, mert nagyon nagy áramok folynak benne. Most ó, nem biztos van! Mit? Szóval lényeg, hogy Mit? Hát csak annyi történt, hogy leföldelt, úgyhogy nem kell izgulni. Csak hozzáírtam. Talán van egy villanszerelő. Figyelj még egyszer. Nem megy föl. Kikaptam a megyre szemedbe. Na, mindjárt megmutatom, hogy mi van akkor, ha a víz szintesen nagyon lassan. Bekal.
Oh! De csak az, hogy nektek is legyen valami élvezet. Fájtalan? Fogja már még egyszer! Nem szeretném a béreg elélvezni. Na jó, valami kontaktus hibája van. Tessék? Amúgy mit csinálok volna? Semmi nem megy sehova. Ugyanis tényleg az, aki mondta az előbb a megoldását a... Igen, tehát az, hogy amikor a szikra keletkezik, fölmelegíti a levegőt, a meleg levegő ugye könnyebb, mint a hideg levegő, a meleg levegő megy fölfele, alulról jönnek ki magával a szikrát. Ez kéne hidegbe csinálnál? Mit? Kéne mínuszba? Kéne ide figyelj, több ezer fok hőmérséklet van. Amúgy tudjátok, hogy a nagy feszültségű távvezeték van ilyen szalagszerűség, és azon keresztül vitt át a szikrát. Ja, elektromosság. Ezt tudjátok micsoda? Mi ez? Ampermérő. Ez megmutatja, hogy valahol van egy feszültség, ha kapcsolunk rá valamit, akkor folyik általában. Tehát egy alapműszer, döpé rendszerű. Miért nem okoskodtál? Igen. Hát kéne egy kis áramot csinálni, mert eléggé macerás az ötlet. Mindig az iskolának a villamos energiáját használni, ezért engem egy szar akarnak büntetni. Úgyhogy én máshogy is akarok csinálni villamos energiát. Ja, hogy tényleg mutatja, hogy... Na elnézést, fajtát. Hát van benne kakaó. Megpróbálom. Várjál, föl kell cserélni. Semmi. Ne kábíjjál. Na, van benne? Honnan lass? Nem látom? Nem is megy ki. Nem. Előbb kiugrok. Akkor valamelyik vezeték rossz. Na, most látni, hogy van rajta. Na jó van, na. Na megint. Valamelyik vezeték nem jó. Basszus kulcsát. És ez a kísérlet? Mit? Ne, ez a kísérlet! Ne izguljál már! Hát, tolerance. Nem ez a kísérlet. A kísérlet a következő. Lesz, csak be akarom mutatni, hogy... Vállal, mutatod, hogy van benne. Jó, tehát van benne feszültség. Hogyan tudunk még feszültséget előállítani? Hát, van pedig is kicsit. Ha már semmitől... Két különböző fény. Szinkréz. Lehet bármi. Csak ezt hozták nyilvánosságra, meg az iskolának ezt adták. Na lássuk, tudunk-e ezzel feszültséget kelteni? Szerinted? Igen, mert nem csinálom. Az hogy kéne ezzel feszültséget Be csinálni? kéne rakni valamiben. Fel kéne rakni, és figyelj ide. Pillanat. Na kész. Nyelven nem lesz az nézet. De lábban is van feszültség. Milyen műszer? Ami megmutatja, hogy van-e valahol feszültség. Akkor, Magában is van. no látod, én egy áramforrás vagyok. De miért csak a nyelvével adja le? Van benne feszültség? Hát figyelj, mire való ez a műszer? Hogy kimutassa a feszültséget, igaz? De orra nem lehet. Kimutatja a feszültséget? Talán miért csak a nyelv? Még egyszer magét! Na? Te is menj alól? Na? Még egyszer? Többiek is látják. Figyelj! Szóval az igazság az, hogy egy áramforráshoz, ezt úgy hívják, hogy galvánelem. Semmi más nem kell, csak egy olyan folyadék, amiben ionok vannak, tehát elektronit oldal. Illetőleg két különböző film. Ha rápisílsz, akkor is mutatja. Hát. Csak kollektorok is írjuk? Hát azt próbáld ki. Akkor már nem tőled megy a feszültség, hanem onnan jön. Így van.
Na, akkor a következő mi is legyen. Hát akkor legyenek a további nagy feszültségek. Ja, van-e bátor gyerek köztetek még? Bátor. Bátor vagy? Nekem rövid a hajam. Nem az. Ki ismeri? Olá. Ez semmi más, mint a fénycsövegnek a folytó tekercse. Ez egy tekercs, vasmarga. Mivel szörű vagy? Érted? Ez nem trafó, figyelj, ez nem trafó, ez egy tekercs. A trafónak az a titka, hogy két menet be, két vezeték be, két vezeték ki. Érted? Na gyere. Mit kell csinálni? Hát kísérletezni. Bátor gyerek vagy? Jön egy bátor gyerek. Nem értem, mondja. Persze, gyere nyugodtan. Kapd a szívedre, nem lesz jó ez. Bátor gyerek vagy? Nem, hát csak miért jötték? Na. Hát ilyen emberek miért vannak a világon? Menj nyalog? A végét. Hány volt van benne? 4,5. Szerinted? Hány voltos ez? 4,5. Hány voltos lehet? Figyelj, születik egy másikat, azra a hátra rá van írva. 4,5. Biztos, hogy annyi? Félsz tőle, fognál meg. Biztos. Hogy lesz ilyen gyáva? Fognál meg. Jó? Figyelj ide! Csináld azt, amit én. Tökéletes. Megfogod ezt a két vezetéket és hozzáérinted. De miért maga miért? De én? Két nő 728-542-ször. Így fogod meg a vezetőt. Nem? Várjál. Csak így tedd hozzá az ujjat. Úgy, meg ezt is tedd hozzá, azt tedd hozzá az elemhez. Na, engedd el. Hát körülbelül olyan 20 000 voltot kaptál most. Ingyen adtam Isten bizony, nem kérjem. Kipróbálod még egyszer? Nem kipróbálni. Szóval egy zseblámpa ellenben is lehet csinálni 20 000 voltot. Miért annyi volt? Csak Körülbelül 20 000 volt. De annyi volt? Ez 1000 másodpercig tartott, azért remélezték olyan problémát. Mert tartottam magad az ujjamon? Nem, akkor se. Csak a megszakítás ideig érzed ezt a feszültséget. Tehát amíg elemelett tőle. Na, ki akar még kipróbálni? Senki? Próbálj ki magad. Ti nem akarjátok? Próbálj ki magad. Mondtam így már, így 2 milliószor kipróbáltam. Hát én még egyszer se láttam. Ja, hát az, hogy így kipróbáltam, azt nem is fogod. Na, akkor ha már itt vagyunk a szikráknál, akkor szikrázunk egy kicsit. Szikra indul. Úgy hívják, hogy szikrai induktor. Sok mindent tud szegény. Csak keveset akar. Na, akkor egy tápegységet is megpróbálunk. Szupi dolgokat tud ez a szikrai induktor. Ugyanolyan, mint az a fekete, amit volt az asztalon, amit már letetted, csak az olyan iskolai akármi. Na, hát nézzük meg, hogy van-e benne kakajó, vagy nincs benne kakajó. Megkívántam a napóban, szállítom. Megkívántad a kakaót? Az a baj, hogy nincsenek normális vezetékeink, ami az is olyan gyenge. Na, azt mondja, hogy 0 és 30 volt. Hát, vagy jó lesz, vagy nem? Mit? Ha 20 000 volt, akkor meg mi lett? Semmi gond. Ennyi lesz? Hát remélem működni fog. Nem jó vezeték. Valami tényleg nem jó ebbe. Mit? Már megint. Már megint. Mit?
maximális kísérletet végezni. Jó, akkor ide teszem föl, innen fogjátok látni. Nem akarom már cipelni. Nyugodtan vállaljátok a gyerekek a kísérleteket, alig néhányan haltak végén. Pont ma történne ilyen, ez hihetetlen. Egyébként ide rendeltük a koporsót. További jó. Hát ezzel vannak itt. Kemény gondok. Megpróbáljuk megcsinálni a lehetetlen. Hogy dugja oda a nyelvét? Nem igen. Ennyit csúlok az Még nagyon tiszta. igazán. Nem látod? Igen, le lehet oltani a lámpát. Ferikém nincs szövet. Hát te tudod te. Jó, most akkor mutatok más. Jó szemed van? Gyertek már ide. Na, nézd már meg, hogy itt ez el lenne szakadva, nem úgy látod? Mondjuk itt néz. El van szakadva? De fogadjuk, hogy égni fog. Na akkor tessék, nem figyelni egy picit. Mindig van dolgozunk. Egyszer rendbe kéne tenni ezt az egész fizika szerint, mert neki semmi értelme. Csak lustara. Szó szerint, ahogy mondod. Ezt eltanultad. Na, egy olyan égő, aminek el van szakadva a szála. Majd mindjárt megnézzük, hogy tud-e valamit. Na, lássuk. Várjál, elvoltam a midnight. A szakadt wolframszálnak a két vége világít nagy feszültség hatására. Ez a legmodernebb világítási módszer, természetesen nem így ilyen kivitelben, hanem modern kivitelben. Ez az ívfényes izzóknak a lényege. Mi van, fiúk? Semmi különös? Jó. Na akkor a következő. Láttatok már fénycsövet? Ugyan minek mi? Fénykardot csak. Micsodát? Fénykardot. Az lesz, hogy... Itt van egy olyan fénycső, aminek az egyik fele be van fényporozva, a másik fele meg nincs. Ez mi lesz meg? És azt fogod látni, hogy mi a fenének van rajta fénypor. Be fogom kapcsolni, és meglátod, hogy mi a különbség ott, ahol fénypor van, meg ott, mi van ott, ahol nincs fénypor. Várjál. Na, van különbség? Nincs. Nincs. Miért? Nem látod a különbséget? Színvak. Tehát ezen a részen a benne lévő higany ultraéves sugarakat sugároz ki, amit a szemed nem érzékel. A fénypor meg azért kell, hogy az ultraéves sugarakat földarabolja látható fényig. Hát eléggé gyenge ez a mágnes, de azért látható, hogy a benne lévő plazmát azt azért
irányváltozásra készteti. Látod? És nem nagyon látszik. Látszik itt is? Hát nem nagyon látszik. Mit látod? Tehát a benne lévő plazma az bizony a mágnestér hatására eltérő. Úgy van. Na, akkor mi legyen? Szét lehet többni. Van elektron. Törni, ha megint robotni akarsz. Az érdekességek azok még hátra vannak, nézd újra. Ez csak olyan bemutatom. Semmiség volt. Na akkor, van-e önként jelentkező, aki hajlandó, hogy a haja felálljon? A lényeg. Hosszú hajú. Mintha nem tudnád, hogy mi a lényeg az egészben, igaz? Mert vonzza a hajadat a rám. Nehogy vonzza. Szó sincs vonzás, mint inkább taszításról van szó. Ne keverjük össze a hamut a mamuttal, mert nem lesz jó végen. Szóval, ki jelentkezik? Egy Van de Graaff generátoros kísérlethez. Senki nem jelentkezik? Akkor nem csinálom. Faj fog. Akkor mi? Faj. Fájt a felét. Megrász. Megrázom téged. Boxjál láttam. A berendezést úgy hívják, hogy Van de Graaff generátor. Ez egy kis forgó szerkezet rajta, és a Van de Graaff generátornak a gömbje fel van tört, akkor ennek elvileg forogni kéne. Nem vagy visszafele fordult? Nem forog visszafele. Na, próbáljuk meg még. Csak hogy furad. Megvárjuk, amíg elkezd forogni. Lassan tört, szegény. De fog, ne aggódjál. Nincs volt olyan feszültség rajta, amit kellene. Szóval csiszolja, hogy Miért? náluk is izészanos. Na mindjárt lerepül. Jó, légy szíves, hogy már a villany. Másik adjuk. Látni? Nem látni, világos? Tehát a nagy feszültségű tér, például egy feltöltött elektromos felhő, ami jön. Az bizony, ha így kitartanád, mikor jön a felhő zivatartályban, akkor ez világítana. Ugyanúgy fel van töltve a felhő, mint ez a Van de Graaff generátor. Látod? Ez egy közönséges link. Légy szíves. Nézd már, amit most. De kapcsolj vissza, légy szíves. Akkor nézd meg, hogy milyen távolságon akar dolgozni, vagy nem akar. Jó? Hát valamit olvasok. Most is világított, akkor nem. Hazamenjek vele? Menjek. Most is világít még? Azt is világít. Na, furuljázzak rajta egyet, hogy jobban világít. Hobban házunk. Na nézd meg, ilyen messzire is lehet érezni a gömbnek az elektromos terét. Hát miért? Mit csinálok vele? Ja, most ne nyúljál hozzá, mert csak. Majd én szólok, hogy mikor.
Na, a 750 kV-os távvezeték vagy 120 kV-os vezeték közelébe mennél, ugyanezt tapasztalnák. Tehát nem szabad nagy feszültségű kábel közelébe menni, nem szabad levágni a vezetéket, elvinni az alumíniumot a vezetővel. Színesség gyűjtőhelyre, köszönöm szépen. Szóval nagyon gondoljátok, hogy ilyen messziről is képes hatni az emberre. Ez csak érzékenyebb, mint amikor most mondom. Na, megkapottam magad? Na. Annyi fel. Na, ki jelentkezik? Na nem lehet. Mi? Ez minek forog még a? Hát nem, mi van rajta töltés, és amíg el nem viszi a töltést, addig... Na, gyere, fogd meg. Ezt melyek szemet fogom, mert basz. Nem, semmi baj nem lesz tőle. Hát akkor fogja el magad. Figyelj már ide. Tudod, hány éve tanítok? Na megcsinálja? Tudod, te bajod. De megrász? Nem. Biztos? Egy picit megráz, de nem nagyon. Na, te most mondja, hogy nem, akkor Egy picit, na. Mennyi az a A picit nem lesz tőle semmi bajod, na hidd már el. Hát én nem merem. Na, ezek vagytok ti. Na, figyelj ide. Na. Na, most már ne. Hát most már nincs rajta. Hát én már elvezettem a töltést. Na, ez vagy te. Jó beígyed, Ennyi túlszőre! gyáva kukacok vagytok. Semmi bátorság veletek, fiúk. Na, az előbb mutattam fénycsövet. Mutatok egy másikat. Még a más népben akkor úgy. Persze. Milyen fénycső? UV. Ez. Ez fekete fénycső. Valaki azt mondta, ez fekete sugarakat sugároz. Szóval ez egy olyan fénycső, ami tulajdonképpen olyan, mint az előbb, amit bemutattam, ilyen közönséges fénycső, azzal a különbséggel, ugye ez a része ultraviolet sugarakat bocsát ki. Ez, amivel be van vonva, ez egy nikkel-oxid, ami nem engedi át a látható fényt, de az ultraviolet igen. Inkább fluoreszkálásnak mondanám, de ne szól senki. Szóval majd megtanulod a kifejezéseket, és akkor fogod tudni. Meg se szólalja. Nem mindegy, hogy Kossuth egy lassút, hányszor mondjam már el? Mindjárt végig kalacsi. Na, következő. Hát azt mondja, hogy legyenek a hangtani jelenségek. Utána majd még érdekesebbet. Lesz egy tárcsám, ami Nem mondjál, mert akkor nem is egyszer egy két irányba forog. Figyeld! Hallod a hangját? Ha ez sima lenne ez a cső, ezt nem hallanád. A titka az, hogy ilyen rovátkód, tehát jégecsőnek hívják. Ismerős? Furulja. Pegom. Ahogy működhetetlen. Helyi gyorsan csinálok, a lehet vele az előnyén is. Hullámok alakulnak ki benne, és a hullámnak a frekvenciája attól függ, hogy mennyi benne a levegő réteg hossza. Ha kicsi, akkor magas hangot ad, figyelj! Ha pedig nagy a levegő réteg, hosszú a levegő réteg, akkor még mély hangot ad. Kisebb a frekvencia. Ha nagyon hosszú lenne, akkor infrahangok jönnének elő, ha meg nagyon rövid lenne, akkor meg ultrahangok. Hát nem is hallod, mert annyira magas a frekvenciája. Tehát, nagyon rövid levegőoszlop ultrahangot ad, nagyon hosszú levegőoszlop pedig infrahangot ad. Na most figyelj! Ismerős? Hangvillanó. Várjam, a másik megszólalt. Elköszönt a másiktól. Szép hangja van? Ha érdekes. Hát szólaltassuk már meg ezt is, hát ez nem szólal meg.
is szólalt meg. Na még egyszer, jó? Közelebb kell. Tehát, egy is sem rezeg. Elhiszed, hogy rezeg az a hangvilla? Elhiszed? Ki nem hiszi el, hogy rezeg? Ha megütöm. Na. Ki nem hiszi el, hogy ez így rezeg? Így. De ki nem hiszi el? Fel a kéz. Mindenki elhiszi? Kiszékeljek rá. De te nem érdemes fizikát tartani. Semmibe se kételkedtek. Nem rezeg. Nem rezeg? A dolgok, a hang viszi össze-vissza. Na, gyere akkor, légy szíves. Gyere. Na. Figyelj ide. Én ezt megütöm, azt tedd a fogadhoz. De a fogam most ez kiveri a fogamat. Ki bizony, abban legyél teljesen nyugodt, hogy kiveri a fogadat. Olyan gyorsan rezeg, de berezonál a fog, és egyszerűen kirázza a helyéről. Mutassam a Na, figyelj ide! Akkor csináljuk a következőt. Még egyszer elmondom. Tehát én ennek energiát adok, mozgási energiát. Ennek hatására elkezd rezegni, lesz rezgési energiája. A rezgési energia azt jelenti, hogy a levegőt összesűríti, meg ritkítja, de a hang az megy ebbe az irányba. Ezt is elkezd a sűrűsödés, meg a ritkulás berezegtetni. Azt mondja, hogy ő is rezegni. Figyelj! Csak vízhang. Hát nem, na gyere, akkor tedd a fogadhoz. Jó, így Na látod. Maga ma tudja, hogy kiverdesték ezzel. Nem figyelsz? Na még egyszer? Figyelj! Figyelj meg, hogy mit hallasz. Megütöm mind a két hangvilát. Egyszer, elmegyünk, de visszagyünk. Így van. Pontosan. Na de miért? Hova mentem? Elment a boltba vásárolni, meg megint egy kis fröccsöt, mi? Megint a kis fröccsné vagy? Hát menj be, mindig. Hát. Mindig azt mondja. Ez a ma egyik de csak el a fejem. Várjál. Ezzel állítom, hogy milyen gyorsan rezeg. Elvileg a kettő úgy van méretezve, hogy azonos legyen a frekvenciája, tehát azonos hullámokat ad ki. Ezzel egy kicsit elhangolom, akkor az egyik gyorsabban rezeg, mint a másik. És ahol találkoznak a hullámhegyek, ott erősítik egymást, ahol a hullámhegy hullámvölgyel találkozik, mert nem azonos a frekvencia, ott meg kioltják egymást, nem hallani semmit. Most egyszerre szól. Figyelj. Várjál. Na még egyszer? Most lejjebb vettem. Elég gyorsan megy? Nem hallod? Rossz a fület. Na még egyszer. Figyelj. De lejjebb tegyem a... Nem jó, hanem azt itt összeol, hogy leges legaludni. Tegyen meg alul. Bó. Ugyanaz, mora semmit nem ír ez a csavara. Ugyanazt hallod? Ugyanazt hallottad? Nem, ma most izé... Ó, ma faj a fejem, hagytam volna. Akkor menjél haza. Nem lesz, akkor beírnak. Na látod. Na még egyszer, most állítottam megint rajta. Ugyanolyan. Bármit csinál. Most figyelj, hallgass. Te sinter vagy. Hát persze, hogy van. Most is ugyanazt hallod? Szakadozik, te nyomod. Nem hallja. Figyelj, mikor eljöttél otthon reggel, kimosod a füledet? Most se hallod? Nem hallod? Nem? Hát ez nem igaz. Dehogy hallja. Menjél a fülészetre. Most se hallod? Ja, meg kell tanulni hallani. Érted? Azt, hogy Nem hallja a hangot. mutassam már meg. És jó, hogy kell? Ne, az van, hogy ezt figyelem. Így van. Na ehhez mit szól? Golyót írna. Miért? Nem a te golyót. Várjál, tekerünk már rajta egy kicsit, mert
Túl magas lett. Még tekerés van. Most már nem ér oda. Csináljuk másképp. Vigyük lejjebb. Így, ne. Mi? Macska bajszak. Oké, főnök. Jó, nem jó. Hát a kísérlet az olyan, tudod, hogy vagy megy, vagy nem megy. Jó van. Na figyelj! Annyira egy kicsit rejében vele. Mi van vele? Figyelj, sok minden jelenséget be lehet mutatni, csak oda kell figyelni, hogy mi a lényeg. A lényegre kell koncentrálni. Úgy kell beállítani a kísérletet, hogy a lényeget lássad. Ha nem lássuk a lényeget. Hát akkor vad vagy. Vagy nem tudod a fizikát. Na figyelj! Csalás. Ezt tudom, aztán az mozog. Mert Őt csak... megverem, aztán meg neked fog fájni. Az energia a levegőben átadódik ide, és mivel ő rezeg, ezért megüti a golyót. Ezen az elven működnek a mobiltelefonok, a rádió-tévé adás, a mikrohullám összekötetések, a parabolantenna, és minden Üssön arra egyet, a... Melyikben? Hogy vernék ki a fogamat? Ne, a másik. Minden fölvetted, hogy elmozdul rendesen? Tehát, hogy kileng a... A másikra van, mire Igen. golyó van. Na így egyszer. Nem kell felfedezni, a természet jelen, a természet nem kell felfedezni, a természet A van. golyó van. Elég üti meg a golyó. A másikat üssön maga, aminél a golyóba, hogy verdesni a fogamat. Ez nem úgy kell, ez így nem jó, mert én ezt megütöttem az egész oda így billent, de akkor figyelj ide, megmutatom neked, hogy mire vagy te kíváncsi. Hoppá! Nem erre vagy kíváncsi. Jó verdesni a Na fogamat. figyelj, majd most! Elég az. Erre voltál kíváncsi? Na látod, én gondolatolvasó vagyok. Csak fizika tanár, de ne szólj senkinek, már megtudják. Na, mehetünk tovább? Említsen már valamit, az robbant. Nem lehet. A macska bajszát. Ugye egyre többet lehet arról hallani, hogy bombákat találnak. Ásnak, mit egy? Gördöd szólt a bomba. Mit gondolsz, miért találnak egyre több bombát? Ott, de nem ott, hanem lejjebb. És érdekes, hogy a bomba följön. Idővel. A föld tetejére. A bomba. A melán Felrobban, akkor biztos. Nem. Láttad a golyót? Látod? Figyelj ide. nem lát. Mozog a föld. Ugyanis a hold is vonzza állandóan. Ennyire nem mozog. Figyelj már ide. Nem is 2 perc alatt jön fel a bomba. Bomba. Tessék, ott van a tetején. Följött a tetejére. Ez így van. A bombák is, tehát a nagy darab tárgyak, amik egybe vannak, a acéldarabok meg bombák, ugye a föld az rezeg. És a rezgés miatt lassan megy ez, nem kell ennek ilyen gyorsan, hát máskülönben 1945-től várhatóak volna idáig, hogy ezt megássátok. Tehát, ahogy rezeg a föld, ugye a részecskék azok bemennek a nagy súlyú test alá, és fölfele nyomják. Ugyanerről van szó, ezért találnak egyre több bombát. Azok a bombák, amiket most kivesznek, azok 5-10 méter mélyen voltak, mélyebben voltak, mint most.
vagyis a Föld rezgése miatt, meg a Hold vonzó hatása miatt a Föld az állandóan mozog. Föld felszín. Mi is naponta 4 métert föl hogy hívják, liftezünk. Persze. Jobb, ha tőlem tudod meg. Ezt nem hiszem el. Hát nem hinni kell, fiam. Ezt kimérték. Műholdakkal kimérték. Na, tehát akkor még egyszer ott van a fenekén az acélgolyó. Itt van, figyelj. Itt az acélgolyó. Beteszem a fenekére. Mi homa? Sódán. Így, látod, ott van. Ráborítom a homokat és elkezdem rázni. Ez hülyeség. Tessék, ott van a tetején. Egyből följött. Két durva. Már azért mert ütöget? Hát persze. Tehát rezegtetem a homokot. Ez hülyeség. Hát neked. Na a következő akkor mi legyen? A kávéfőzős. Várjál. Ez egy villanyégő. Hogy van benne víz? Tessék? Miért van benne víz? Ha majd mindjárt megtudod. Ez tulajdonképpen egy szerelemhőmérő. Ha én ezt megfogom, ebből kijön a víz. Na fogadjuk, hogy kijön belőle a víz. Ott lehet. Jaj, mert melegíti a keze. Meg gumiból az kinyomni belőle. Hát, ez gumi. Nem, arról van szó, hogy a kezem fölmelegíti a gázt, Mondtam én. és a gázban nagyobb lesz a nyomás, hiszen minden gázt melegítünk, nagyobb benne a nyomás, igaz? Figyeld. És nyomja ki fel a vizet. Hova folyik? Nem csak folyik. Hogy? Ha, így Maga van. nagyon szerelmes. Akkor mutassak még. A kávéfőzős. Hát azt mondja, hogy van itt egy papír a szentségét neki. Ezzel mindig bajba vagyok ezzel a papírral, mert ez olyan furcsa papír, hogy az egyik oldalát kormozom, azt a másik lesz kormos. Vagy vezet tartózóból. Mit? Vagy tartózóból. Hát persze. Ilyen lopni tudni kell. A főjelented volna. Na. Figyelj, leszakítok belőle egy darabot. Azt eldobtam, mert vizes volt. Nem szeretném. Gondba kell tenni, ne addig nem megy ki. Miért? Kormoz-e a gyufa? Ja. Kormoz? Jejte az jobban kormoz? Igen. Az jó. Na jó. Úgyis karácsony van. Van még az. Figyelj, bekormozom ezt az oldalát. Jó? Kidőlhet ugye a orvosza. Hát nézd, nem a másik lett kormos. Hát igen. Nem így lett. Kőpapír. Na még egyszer. Figyelj. Kormos? Egy kicsit. Hát ez jobban kormos. Ez a hőpapír olyan vegyület van benne, ami hő hatására elbomlik és szén válik ki belőle. Újat, ez nagyon érdekes volt. Miért? Na ez mi? Jaj, az a csinálj, hagyd fújja maga legyen a füstöt. Medve sajtó. Ne akarnám belefújni a füstöt. Jó, amit terem lócsit gyújtottam rá. Nem jó. Úgy kell csinálom, hogy Én csináltam ma én is. nem tudom szélezni. Nem egyszerű elfújni. Nem az a lényeg. Mi azért... Majd mindjárt megtudod. Csak nem tudok. Ez az értelme. Ez én is tettem. Na gyere! Na gyere! Na mi baj, hogy én elvoltam? Gyújtsa meg. Mit? Ott már gyújtva, azt tudom. Nem, majd én, hadd csináljam ma. Vannak jó cigi. Szóval közül Ne jó magának. Szóval közül igazgatónak kell kiugatom volna. Hát szia már. Még nem kéne tüdőzni. Nem úgy sem. Hát szia, abban... Figyelj! Ó. Ezt én is meg tudom cigit hozzá. Nekem adj. Én most azt nem csinálom. Attól megcsinálom. Ez egy körök? Nem paksi vagy? Nem látom! Olcsán a lámpát, hát Adja már nekem talán? Csinálja magadnak! Adja hozzá anyagot. Hát így a doboz. Na, ezek az örvények.
Mit még egyszer? Na most van Most a varrófa akarod látni? Na, mit tudna? Egy levet. Na de itt nem látunk semmi. Hát nem tett valami. Az egyik fel csinálja, még először Rafinál. Rühösnek kell lenni. Hát azon nem fogod látni, de azért csinálom, hogy a Laci föl tudja venni. Odébb milyen gyorsan megy. Tiszta izgalom. Füst gyerek. Akkor kis India. Indiában. Itt már jó cigiszak, hagyjuk ma belőle. Na jó van. Az kioltott, az kidobja a jó cigit. Szalga cigit. Azt szíves szagad meg. Na mi van még, ami érdekes? Hát akkor jön az, hogy elkezdem műteni a vizet és elkezd forni. Műteni vagy forró. Mit? Ja, még előtte. Bocsánat. Vannak ilyen eszközök, amik két különböző filmet össze tudnak sajtolni egymással, és különleges tulajdonsága van. Az villogni fog, nem? Vagy... Nem fog villogni. Ha nem ő viszel tavalyra? Na ez vagy te. Akkor maga mit? Na figyelj! Megpróbálj megmutatni. Figyelj! Kettős fény, bimetal. Szalonnabőr. Akkor a szalonnabőr is bimetal, mi? Ha, szikra. Jó, de most vissza. Két különböző hőtágolású fény van összepréselve egymással. Akkor ültem és for. Ne, sírják kisfiam. Lehet itt gyújtani? Nem, Ha ma úgyis összefüstölt a termet. az nem jelent semmit. Elkezdem forralni a vizet, olyannyira, Feljön a víz. jön föl, majd forni fog, ne aggódjál. No kedvit fő. No kedvét úgy, ahogy mondod. Nem tudod, hogy mit fog kérdezni. Arra várok, hogy gőz keletkezzen, és majd meglátjátok, és ez az alapkísérlete annak, hogy manapság lehet kapni a boltokba ilyen ködösítő, párásító gépet. Nem páramentesítő, párát csinál, ködöt. Nem láttál még? Diszkóban van olyan. Nem az. Ezt szobákba szokták használni, hogy megfelelő páratartalma legyen a levegőnek. Csak ködöt csinál. Ha valaki látni akarja, akkor ajánlom neki, hogy itt a Csokonai úton, ahogy elmegy a Pálfalva felé, átmegy a hídon, és utána lekanyarodsz balra, ott van egy ilyen játékbolt. Azért van a lósa. Oda bemégy, Na, beszél. én nem tudom, oda bemégy, és ott láthatsz ilyet. Ilyen pár, ködöt csinál. Ilyen tudom, ilyen talanyére. Igen, igen. Akkor lehet bele ilyen illatosító. Az nem, ez nem az illatosító. Nem arról beszélek. Ez fehér ködöt csinál. Tudom, de a víz, ahogy a tapú jön ki a de abban lehet tenni ilyen... Na, tudod-e, hogy működik? Na mondjad. Parásítsa a vizet. De hogyan? Hát felfoglalja. Nem. Akkor Ez nem. tök hideg. Akkor nem. Hideg, ott Ez tök hideg. a víz marra, múltkor belenyúltam. Ja, hogy az? Az hideg? Hát ez persze, hogy nem. Hát ez, mondom, hogy az alapkísérletet mutatom be. És azért, hogy gyorsan legyen és látható legyen, ezért ezt a kísérletet kell választanom, és nem más. Hát én közben leülök, mert hát piszakú Most tegyem el a tészta. Só is kell bele. Kolbászt ne tegyek bele? Ide adod? Hol van a tészta? Nem a levesbe. Na, nehezen akar forni. Mi feketedik? Ráhogy feketedik? És meg kell várni, amíg... Hát csak kicsit sok vizet nem Jó, tettem hogy bele. igaz, jutok. Miért? Várjál már, na nézd csak. Majd ha jön a gőz kifele, jön a gőz kifele? Így is lehet párát csinálni. Valamit lát? A kajak bele van a túl, lámottuk, így úgy van. Aha. Ja.
Hát lehessen marra gyújtani. Ne lehessen már, jó? Aha, már ég. Nem otthon vagy. Mit lakok? Addig már hangja is van. Hangja is van, csak a gőz nem akar jönni belőle. Minek jön? Miért? Jó helyen van? Na jó van, hát a föl... milyen szépen for. Na akkor én ezt most bedugom. Bedugja? Mit? Hát így. Hoppá. Jó van, majd mindjárt az ölembe burul rengeteg. Én közakúj. Borzalmas az ágynak. Na mindegy. Se kavics. Na, jó van. Akkor elkezdem hűteni. Szép volt, ne? Figyelj. A seregben volt ilyen szamár előtt. Na, hűtsen. Hűtsen vagy ne hűtsen? Amit akar. Na, hűtöm. Na, for, nem for? For. Hűtöm és for. De vagy fullat for. Hát hűtöm. Az for. Na, akkor most nézd az asztal. Azzal ne foglalkozzál, nem a te dolgod. Látod? Hűtöm és for. Ha hűlni a for, én nem tudom. Hát nem látom, hogy for. Látod, hogy for? Azt mondja, hogy for, mit ő for? De for vagy nem for? For, Na, és hűtöm? ha. Hát akkor hűtöm és for. Rájöntem így, ahogy a... Na, te hogy lett gőz? Hát hogy? Hát ami jött kifele, az gőz. Az gőzbuborék volt. Azt mondta, hogy olyan lett, mint a... Na figyelj, de akkor elmondom neked. Mindig for, Ha a víz, van egy pohár vízem, és én a pohárvíz fölött a levegőt megritkítom, akkor a vízből vízpárák jönnek föl. Világos? A vízből veszik az oxig. Nem az oxid, mondom, hogy vízpárát, ez beszél hülyeséget. Nos, tehát ha megritkítom a levegőt fölötte, akkor ő kijön belőle. Elpárol. Itt is az történt, lecsökkentettem a nyomást azáltal, hogy öntöttem rá hideg vizet, mert a gáztérbe víz, na azért kellett fölforralni, hogy levegő ne legyen benne. Levegőt kiűztem, mert a levegő, mint gáz, másképp viselkedik, mint a vízpára. Kiűztem belőle a levegőt, csupa víz molekula volt benne. Érted? Na most lehűtöttem a vízmolekulákat, lecsapkodom. Milyen volt a nyomás? Lecsökkent, vákum lett benne. Most ez a vákum, mikor kisebb benne a nyomás, alulról fölnyomja a vizet. Gőzformában. Érted? Na most ugyanezt történik azoknál a párásítóknál is, csak itt nem meleget csinálják, hanem elkezdik a vizet össze-vissza sűríteni. Most meg összesűrítik, hol megritkítják a vizet. Érted? Összenyomja, sűrít. És amikor megritkítja a vizet, akkor gőz képződik. És az feljön a víz tetejére. És ezt úgy kell csinálni, hogy ez másodpercenként több mint 100 000-szer összenyomják, meg ritkítják. Ezt úgy hívják, hogy ultrahang generátor. Az van beépítve. Ebbe a párásítóba. Egy ultrahang generátor 100 000 Hz-en összenyomja a vizet, meg ritkítja. És mikor ritkítja, akkor az följön a víz tetejére. És az a pára kezd el ott a levegőbe levegni. Nem világos? De, Na. mint a hold. Valami építőt mutasson most. Mit mutassak? Kávéfőzőt mutassa ma. Kávéfőzőt megmutassuk? A részegdisznó. Itt is ugyanarról van szó, vákum lesz benne. Vákum. Tudod mi a vákum? Légritka tér. Tehát nem annyi molekula van benne egy literben, mint közönséges körülmények között. Majd ha gőzről szóljatok, addig előkészítem a másik kísérletet. Oké. Majd ha jön ott a csövön a gőz, akkor... Mikor jön a csöven a gőz? Hát majd ha felfog benne a víz. Kávét nem Majd rakod a csendben be? van. Jó erősen. 2 cukorral kérem. Tessék? 2 cukorral kérem.
Két cukorral jó. Jaj, azt elfelejtettem bemutatni, nem tudtam szerezni kockacukrot. Majd kémia órán bemutatom. Hamul beleteszi, azt én. Majd kémia órán bemutatom, ne aggódjál. Mindig azt mondom. Mindig azt mondom. Egyszer nem kísérletezett velünk. Nem, hát. Jó, egyenes. Na mit látsz? Forog egy helyból. Rá kell világítani. Jobbra forog. Rá kell világítani. Én azt mondtam, hogy egyszerre két irányba fog forogni. Mi forog két irányba? Egy. Nem most, majd ha így csinálom a kísérletet. Miért onnan kell? Ne engedj Na mindjárt el. megtudod. Mit látsz most rajta? Forog, a forog. Látsz rajta valami? Nem, a világ. Hát most már én is kénytelen vagyok megnézni, mert nem tudjátok elmondani, hogy mit láttak. Ez borzasztó. Annyira csak majd tud. Na? Mit lát? Ez a tárcsa egyszerre két irányba fog forogni. Erre is, meg arra is. Hm? Nem lehet. Na fogadjuk, hogy lehet. Na mibe fogadni? Két fog. Jó, van még itt egy kis... Föl az orákat? Hát nem látom, hogy jönnek belőle a gőz. Egyébként otthon gőzborotának használom a kávéfőzőt. Ja, az a Pali. Nem hiszem? Mit csinál? Mit lehet a gőzborotával csinálni? Ó, tisztítani. Nem, csak autót lehet vele tisztítani? Ne szédítsél már meg. Az a borotva. Minden ügy. Nagyon jó. Nekem is az a borotvá. Ez a nézi házam, botanikus. Hát. Na. Fénycső. Ezt is megítass? Mi van a fénycsőben? Ha. El kell törni, hogy beszélj, ezért. Itt voltál te is? Nem. Ő mindent tud. Figyelj. Megpróbálj átjönni. Ez nem ott tört el, ahol kellett volna neki. Bement a víz. Ennek ideig föl kellett volna mennie, de ez nem ott tört Ó, hát el. egyik kísérlet se sikerül. Nem, hát. Akkor miért? Hát nem azért csinálom, hogy sikerüljön. Akkor mi lesz? Mi? Akkor mi? Vonatkozik? Hát. Így nem tapsolom meg a végén. Nem, az a baj, hogy benne hagytam a végét, és így szívta a levegőt be. Visszaszívta. Máskülönben idáig fölmegy benne a víz. Még egyet. Á, sokáig tudod levenni a végét. Ott van a másik, azt még nem tette tönkre. Nem is Oda fogom. megyünk egyet. Na? Ez érdemes volt. Hát igen. Tudod, a kis érdekes előtte meg kell gondolni, hogy megcsinálja az ember. Nem úgy van, hogy csak neki esünk, mint borjú a tehénnek. Na, nem akar forni. Milyen kávét főzni már ez? Gőzborotvás. Gőzborotvás? Van ebben egyáltalán kakaó? Hoppá. Na, jó van, ide leteszem már a Mistókét neki, hát szívja meg magát akarja. Jó, tavaly se ivottam. Tavaly se ivott. Nem tudom, ez nem szomjas ez a kávéfőző. Dick! Jól beszélsz, fiam. Na? Otthon egyébként úgy kell csinálni, hogy amikor lefőzöd a kávét, így, ide jön a kávé, fogod, beleteszed, leteszed az asztalra. Visszaszívja. Visszaszívja a kávét, és még egyszer lefőzöd. Kétszer olyan erős lesz a kávét tőle. Bazan. Az minek olyan erős kávé? Megáll a víz. Na, akkor az utolsó kunst. Ez ma utolsó? Utolsó lesz, igen. Bár ő nem csinálja meg, amit mondod. Most per pillanat nem. Majd ott van még. Hogy eszünk azt? Most per pillanat nem. Hol rakok maga? Én vállalok magához. Kirabolom, végre térjük is. Öcsém. Egyszer követtem ma hazafele. Van, és tőlem, akkor gyere nyugodtan.